Ezek azok az optikák, amelyek nem torzítanak, és egy portrénak nem szabad torznak lenni. Látjátok, interneten, bárhol, különösen a riporterek nagy előszeretettel használják a nagylátószögű optikát. Egyszer van értelme ugyan, mert fölnagyítja azt az alakot, amit én le akarok fényképezni, és a háttérben esemény van, akkor még az is látszik, de a portré azért ki van emelve, de torz. És ez borzalmas, minden olyan embert, jó érzésű embert, idézőjelben mondom, aki igazán a klasszikus portrét megtanulta, az egyértelműen ő zavarosnak találja azt a fotót. Na most, ugye mivel mondtam, hogy Kistele az a tartomány, ugye mindjárt fordítsuk be ezt a dolgot, mert a 80 és a 100 mm-es optika a Kistele az, amelyik a portré objektív. Már kisfilmhez viszonyítva. Most a nagyfilmről nem beszélek, mert ugye 35 mm-hez viszonyítják a mostani optikákat. A Nikon esetében szorozva 1.5-tel, a Canon esetében szorozva 1.6-tal, meg az Olympus esetében 2, meg nem tudom, nem is lényeges. Az a lényeg, hogyha egy közönséges 50 mm-es alapoptikát felteszünk, akkor az pont 80 mm lesz, vagy megközelítően 80, és azzal kiválóan lehet portrét fényképezni. A legjobb megoldás. Na most a műterem függvénye tulajdonképpen, hogy milyen telét használok, minél nagyobb a műterem, annál nagyobb gyújtótávolságú optikát tudok használni, minél nagyobb a fényem, annál jobban tudok esetleg nyitni, illetve zárni blendét, tudok leblendézni. Ugyan portrénál nem számít az, hogyha egy síkba éles a kép, az sem számít, mindig nagyon lényeges, hogy a szem éles. Régen, ugye a portré fényképészek, azok soha nem készítettek, nem lágyítóval készített felvételt. Mindig lágyító előtéteket használtak a portré fényképezéshez. Ezt valamikor Dudovics Jenő találta fel, aztán utána millió gyár alkalmazta, nem biztos, hogy ilyen megoldásban, de egy nagyon picit meglágyítja a képet, az valahogy a portrénál hatásosabb. Na most, ha föltesztek, vagy fölteszünk az internetre egy olyan portrét, ami lágyított portré, rögtön megkritizálják, és azt fogják mondani, hogy milyen életlen ez a kép. A kettő ez nem azonos. Tehát az, hogy élesség, meg lágyított, ez nem azonos dolog. Rövidebb volt, így nagyobb fénymennyiséget adott, de kevesebb ideig működött. Na most ennek körülbelül a fénye az olyan 2300-2800 Kelvin fok volt. Ezért mindig alkalmaztak hozzá kék színű szűrőt. Aztán, amikor már elterjedtek a vakuk, ugye a vakukat azt már tudták úgy állítani, hogy 5000 körüli, mert pontosan soha nem fogják, meg még most sem fogják, mert ugye a gáztöltet meghatározó, az öregsége meghatározó a villanócsőre, tehát ahogyan öregszik, úgy elmegy a Kelvin, elmegy a színhőmérséklet. Igazából ezek a színes képeknél lényegesek, még a fekete-fehérnél annyira nem is lényeges, annyira nem is lényeges, de nagyon-nagyon meghatározó. Ugye ez is megint olyan, hogy voltak berendezett műtermek, a berendezett műtermeket szinte nem kellett fénymérni soha, ha csak nem tért el valami különleges világítással a művész, vagy hát a műterem vezető, akkor szinte azonos, mindig ugyanaz, tudta, hogy nekem ennyit világít az én világító berendezésem, és nekem 5-6-tal, mit tudom én, 30-addal vagy amivel fényképezett, mindig ezt fogja mutatni, és nem volt probléma. Nekem mind a két oldalról azonos mennyiségű fényem lesz, és ugye természetes, hogy én nem azt akarom, hogy lapos legyen a világítás, hanem azt akarom, hogy valamilyen arányban az egyik fele jobban legyen megvilágítva, de a másik oldalon ne legyen árnyék, hanem az is azért szépen ki legyen világítva. Hát azt hogyan tudjuk? Ugye tudjuk azt, hogy a távolsággal négyzetesen csökken a fénymennyiség, tehát viszem el a lámpát, és akkor csökken nekem a fénymennyiségem, és meg tudjuk azt oldani, hogy nem azon a körivel lesz a második lámpa, hanem hátrébb lesz, mit tudom én, a duplája távolságon. Vagy amennyi szükség.